Üdvözlök mindenkit ebben a videóban. A szavazás alapján összegyűjtöttem nektek 3 darab Season 9-es teóriát. A videó elején leszeretném szögezni, hogy ezek csak teóriák, és nem biztos, hogy meg fognak történni. Ennek tudatában kezdődhet is a videó. Az első teória kissé borulátó. Az alkotója úgy gondolja, Season 9-ben minden, ami eddig épp volt, vagy el fog tűnni, vagy csak romokban fog megmaradni. Ez a teória még azelőtt készült, mielőtt a leakerek rájöttek volna, mi is az a fém valami Loot Lake közepén. A teória kitalálója úgy gondolta, egy atombomba fog felrobbanni Loot Lake-ben, ami az egész mappon földrengést fog eredményezni. Habár már azóta kiderült egy-két dolog, ez a teória elég hihetőnek tűnik, hiszen nemrég elég sok földrengésszerű hang érkezett a játékba. Persze a teória gyártója kitér arra is, hogy a bomba nukleáris telet okoz, és ezzel egyetemben helyet kaphatnak a sugárfertőzött wrappok és skinek is a játékban. Ti szerintetek ennek mennyi valószínűsége van? Kommentben várom a véleményeteket. Most valószínűleg sokan a fejetekhez kaphattok, hiszen volt egy videóm, ahol elmondtam, hogy óriási átverés volt Season 4-ben az űrlény támadásos teória. Viszont úgy látszik, az emberek szeretnének már az űrben játszani, vagy legalábbis űrlényekkel. A teóriát igazából most megint csak sokan felkapták, hiszen mielőtt jöttek volna a leakek, sokan azt gondolták, Loot Lake-ben egy elásott űrhajó leledzik. Habár már azóta kiderült, nem az, de ki tudja, lehetséges vagy nem. Minden esetre a mostani teória kitalálója a hangfájlokra hagyatkozva úgy gondolta, Loot Lake-ben egy titkos űrlényfegyver van, ami arra vár, hogy elérkezzen az ő ideje, azaz, hogy elpusztíthassa az egész mappot. Nos, ha engem kérdeztek, biztos vagyok benne, hogy sok dolog el fog pusztulni, de hogy minden, azt kötve hiszem. Csak én vettem észre, hogy minden teória mostanság valaminek az elpusztulásáról szól? Nehéz lesz kitalálni szerintem, miről szól ez a teória. A teória kiötlője úgy gondolja, hogy Loot Lake közepén levő valami, amit még viszont senki nem tud, hogy mi, katasztrófát fog okozni működése során. Azaz a vulkánt fogja valahogyan aktiválni. Maga a teória kitalálója úgy gondolta, hogy Kevin maradványai fognak okozni valamiféle energiakitörést, amit a vulkán nem nagyon fog tudni kibírni, és ezután ki fog törni ő is. Én szerintem ez a legesleghihetőbb az összes teória közül. Habár már lehet elég sok dolog kilíkelődött magáról az eventről, én megtanultam, hogy semmi se az, aminek látszik. Persze vannak egyértelmű dolgok, de akkor se higgyünk el mindent. Tudom, 3 teóriáról volt szó. Viszont ezt a teóriát szerettem volna belerakni ebbe a videóba mindenképpen, viszont mivel már nincsen túl sok valószínűsége, hogy meg fog történni a játékban, ezért csak ilyen plusz egy érdekességnek fogom besorolni. No de a teória miről is szól? Season 9 elején a Desert részről érkezne egy hatalmas homokvihar, ami betemetné egész Dusty-t, azaz a mostani Dusty-t, amit úgy ismerünk, hogy egy hatalmas nagy kráter. Maga a teória, amikor elkészült, akkor még nem volt szó sem űrlényekről, sem atombombáról, sem vulkánkitörésről, tehát nem volt szó semmi ilyesmiről. Viszont a teória kitalálója nagyon érdekesen oldotta meg volna ezt az egészet. Nagyon szépen leírta és elmondta, hogy konkrétan ő hogy képzeli el a Season 9-et és ezt a homokvihart.
Elmondja, hogy nem Dusty-nak hívnák ezután a hatalmas homokvihar után magát Dusty-t, hanem Dusty Desertnek. Tehát épülne ott vagy egy új város, vagy pedig valami bázis. Hiszen nagyon sokszor szó volt, hogy jönnek ilyen bázisok a játékba. Ami végül is beérkezett, csak nem úgy, ahogy gondoltuk. A lényeg annyi, hogy konkrétan az egész map ennek a homokviharnak köszönhetően valamiféle változásokon mennek keresztül. Hogy milyeneken, azt a teória gyártója nem részletezte, viszont azt kifejtette, hogy milyen tárgyak kerülnének vissza, mint például a régebben kivett Bolt Action. De emellett úgy gondolta, hogy egy újféle jármű is bekerülhetett volna a játékba, aminek a tank lett volna magában a neve, és konkrétan le is írta, hogy hogyan képzeli el. Magában az egész jármű egy tankra hasonlított volna, azzal a különbséggel, hogy az a része, ahol mondjuk lő, úgy nézett volna ki, mint egy ágyú, ami most benne van a játékban. Elég érdekes elgondolás, nem tudom, hogy mennyire kellett volna balanszolni a játékban, hát véleményeteket nyugodtan írjátok le kommentben. Ez lett volna az utolsó teória. Még a videó végén viszont egy számotokra és számomra is érdekes dolgot szeretnék megmutatni. Ha hihetünk a szemünknek, akkor lehetséges az, hogy nem sokára érkezik a klánrendszer, ami azt jelenti, hogy nem sokára hivatalon is el lesz fogadva az, ha egy klánba benne leszel. Ha ebbe belegondolunk, akkor elég sok újdonságot vonhat ez maga után, mint például klánharcokat, vagy egyfajta klános küldetés sorozatot. Minden esetre ez a videó ennyi lenne. Köszönöm, hogy megnéztétek, és várom a véleményeteket a komment szekcióba. Husky. Ooh, I'm not myself tonight. Been a minute since I heard this song. Ooh, I might get drunk tonight.